Sziasztok, Bikák! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban egy elveszett kapcsolatnak a nyomába eredünk, ahol igazán megnézzük a kapcsolatnak a témáját, az, hogy mi volt a célja ennek a kapcsolatnak az életedbe, miért ért véget, valamint a jövőbe is belenézünk, hogy van-e lehetőség ennek a kapcsolatnak az újrakezdésére. De mint mindig ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. De lássunk is hozzá. Tehát itt a Hold kártyájából az jött ki, hogy mind te, mind a szeretteid biztonságban vannak. Tehát ez a rák az új holdban jelzi azt, hogy ez a kapcsolat, ez a kártya az érzelmi biztonságról, a gondoskodásról és a belső nyugalomról szól. Tehát bíz abban, hogy spirituálisan védve vagy, még akkor is, ha érzelmi viharokon mentél vagy mész keresztül, és igazán engedd el a félelmen alapuló gondolkodást, és nyisd meg a szíved a gyógyulás és a gyengétség felé. De nézzük meg, hogy mi volt ennek a kapcsolatnak a célja. Ezt a botok 2-es jelzi, ami jelzi azt, hogy ez a kapcsolat azért jött az életedbe, hogy kibővítse a látókörödet, és igazán választás elé állítson téged. Tehát arra ösztönzött, hogy mer nagyobbat álmodni. Tervez hosszú távra, és vállald az ismeretlent. Mert ugye ennél a kártyánál jelzi azt, hogy előtted áll az egész világ, de van valami, ami visszatart. És igazán megtanított arra, hogy hogyan hozzál döntéseket, és vállald ezeknek a döntéseknek a következményeit. A következő lapunk jelzi azt, hogy miért ért véget ez a kapcsolat. Hát itt az érmék lovagja az jelzi azt, hogy itt ez egy nagyon lassan mozgó kapcsolat volt. Nem haladt előre abban a sebességben, abban az elvárásban, amit az egyik fél szeretett volna. Lehet, hogy valaki érzelmileg nem volt nyitott, mert ugye ez a lap a lassúságról szól, amikor mintha stagnálna az egész. Pedig megvolt az alapja, mert ugye alapjába véve ez egy megbízható, hűséges, hosszú távú kapcsolatról szól, de túl lassú volt. Nem fejlődött elég gyorsan. Lehet az is, hogy ugye ez a lassúság, ez feszültséghez vezetett, vagy lehet, hogy ugye a társ hűséges volt, de nem volt eléggé nyitott, túlságosan gyakorlatias volt. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak, a kapcsolatnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzett, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, úgyhogy remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről, mindig érdekel, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint bármit, amit hajlandó vagy megosztani erről az elveszett kapcsolatról. Tehát a jövőbeli kilátások, én megmondom őszintén, nem valami fényesek ezzel a kardokötössel, mert ugye ez a konfliktus, a veszekedések és a csatározásoknak a lapja, amikor ugye nincs együttműködés, nincs megfelelő kommunikáció, és igazán mindenki a saját érdekeit képviseli. Tehát alapjába véve én úgy látom, hogy itt elég haragos a helyzet, tehát nekem, hogyha arra kellene fogadást tennem, hogy ez a kapcsolat újraindul, vagy nem, én azt mondanám, hogy nem, mert ahhoz, hogy újrainduljon, ahhoz jobb kommunikációra és együttműködésre van szükség. Aztán a pakli alján pedig a kardok apródja van, ami igazán jelzi azt, hogy itt ugyancsak visszavezetheti a kommunikációs problémákra. Mert ugye a kardok apródja az jelzi a kíváncsiságot, figyelést, óvatosságot, az érdeklődést. Tehát ez olyan szempontból jelenthet meg, hogy azért még odafigyeltek egymásra, hogy mit csinál a másik. Megnézzétek egymásnak a
a Facebook lapját, vagy bármilyen TikTokot, mit tudom én, mit használtok, ki mit használ a manapság. Tehát odafigyeltek, hogy mi van a másikkal. De ugye ez is a kommunikáció nehézségére utal vissza, mert itt késedelmes kommunikációról van szó, valamint felelőtlen, vagy nem is felelőtlen, hanem amikor éretlen kommunikáció, amikor valaki egy-két szóval válaszol, vagy csak egy lájkot nyom vissza, vagy bármilyen emojit, és nem igazán ez az igazi kommunikáció. Tehát én úgy gondolom, hogy itt a kommunikációs problémák azok nagyon még mai napig megvannak. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.